Tóth Árpád, hová röpülsz? Hová röpülsz? A föld nem jó neked? Öreg dajkád, rejtelmes földanyád, bár nem ringat, mint kedvenc gyermeket, azért mégiscsak tűrhető tanyád. Van mit enned? Még mire éhezel, te kabzsi? Jutott, ami juthatott. Egy darabka kenyér, egy odúnyi hely, hol sebeidet babusgathatod. Mi kéne még? Nyűt fájó homlokod, mely isten hűs térdére hajtanád? Azt hiszed, az igazság felzokog, ha lenéz, s a porban vergődni lát? Ugyan. Egy-két millió méter magasból már mi semmi vagy. Égő koponyát hitvány kis dió, kit földre ráz egy szél, s rohadni hagy. Ember vagy, punktum. Van, aki szegény. Miért? Ne kérd. Igazságot kitesz? Bús életed a fáradt kis regény, hadd folyjon, egyszer majd csak vége lesz. Te fejtenéd fel ok és okozat ősi szövetét a kusza fonalat? Hagyd, lehúzna, mint úszolt a moszat, s megfojtana a mélységek alatt. Jobb így. Kapcsold le hiú szárnyaid, maradj a földön, s békülj meg vele. Éld életed, ahogy lehet. Ne szidd. Volt tavasza, lesz ősze és tele. A föld színén néha ragyog a nap, sőt, kérezd te is, árva rög. Míg egyszer majd a sok hűföld darab lát testvér szóval, föléd dübör.